2009 Fishing and Hunting. Ványos Imi. Itt vagyunk Ronkádon, most épül. Ide fel, pocsoljál el. Nagy halasztó, te hülye. Most szakadt össze a feszet. Főnök úr, mondjon már valami okosságot, hogy itt... Milyen halakat lehet találni? A legelterjedtebb halfajta itt ebben az évszakban általában a compó, Compó. kecsege, olyami harcsa, Borát. főleg ilyen hóodásos időszak van. Hát nézzük akkor, mit is lehet tapasztalni. Na jó. Ezt a technikát ilyen. Jó fél. Csukázó. Túl mélyre húztuk. Akad? Főnök, akad? Akad van? Egész. Egész jó. És hogy néz ebbe az időszakban? Lehet horgászni? A segédem egy kicsit lejjebb húzza a lelesztéket, nagyon jó. Hát rajta van már a csalejtek itt, ugye egy jasszus nyárfa. Hadd nézzem. Mutasd már meg, azért a nézők szeretnék kicsit többet tudni. Reketje bokónak a Jó, termése. igen. Hanyas horog, hanyas súly? 14-es Mustang horog direkt harcsázni, Uh-huh. 2-1-es anyacsavar súlynak. Értem. Na, és akkor most a második lendítésre még már minden működik. Frankfurt. És akkor És a dobást követjük szépen. Úgy látom, van benne hal, mely jó mozognak. Halmozgás van, akad. És akkor várjuk a kapást, vagy villantó, vagy esetleg nem értem. hát várjanak, még egyet dobunk, mert úgy látszik, meder ilyen őszágos van. És leesett a csali. Nem. A jobbak csali nélkül is tudnak horgászni. Letesszük és várjuk a kapást. Értem, főnök úr. Jó, be kell akasztani, hogy erre is valami nagy. Ami nagy száz. Megy oda, fel, csukos a fát. Most, ha jobban oda közelít rá, látszik, hogy már van. Menjünk, nézzük meg közelebbről. Van ferdés. Aha, Látja, ennyi. úgy látom már. Viszi, nem kéne neki akasztani? Ne, hagyj nyelje Meg be. kell várni, míg jobban elnyeli? Ne, tökéletesen el kell, hogy nyelje ezt a jó kis csalétket, ez a... Értem. Hát ez még csak szórakozik vele ez. Addig egy riportot, Semmi. főnök úr. Miről szeretnének tudni? Hát a horgászatról, az idei horgászatról, elő a téli szezonról. Hát kérem szépen, az idei horgászat az elég gyatra volt, ugyebár nincs engedélyünk, majdnem megbasztak minket a halaőrök. Azért fogtunk egy-két ilyen 25 kilós potyot itt ebbe a kis patakocskában. Amúgy dögivel van. telepítve van. Ajaj, várjon. Nagyon viszi, nagyon viszi. Tetszik. Hát nem tudom, lehet, hogy most már lassan akasztani kellene. Ha víz alá viszi, akkor akaszt? Akkor majd akasztunk neki. Aha. Gyenge. Felfekteti viszi. Gyenge. Ó, a kis repű. Valami új. Hát úgy látom, ezt a kapást már baszhatjuk. Mindegy, majd még megpróbáljuk. Leakadt nagyon, lesz. Jó estét kívánok. Ez a Fishing and Ez Hunting Fishing and Hunting. utolsó kiadása ebben az évben. És már most szeretném boldog új évet is kellene rákítani mindent nézőnek és hallgatónak. És úgy látom, Pafon érvű már összen a lényege is térek. Itt nem volt eredményes ez a fenekezős horgászat. Nem tudom, lehet azért, mert itt most a mélyebb vizekre a kicsik eltűntek, kis halak és a nagyobb nem nagyon akarnak kapni. Tehát megpróbáljuk egy újfajta villantós módszerre dobáljuk a fenekezőt. Nagyon jó, hadd lássuk. Először is lendítünk egyet, hogy megnézzük azért, hogy mégis fog merre hány méter. Hoppá, itt már látták a csapást azonnal, itt már húzni kell. Nagyon jó. Az. És akkor szép lassan elkezdjünk vele játszani. Aha. És a gyűjt, pasat. Tehát ide is. Itt általában itt a szélen kiutódnak a halak, nem a fontárba bele. Egy picit megpróbálunk élni. Úgy látom, elég jóféle villantó ez.
Milyen villantó? Ez most a legújabb fejlesztő, a NATO fejlesztett, ugye már nekem kimelt, nekem van egy színborám. Igen. Országos színborám borász királyokról, Aha. és ő fejlesztette ki nekem a NATO-val. Ezt a fajta úgy villantom. Hát, 10 forgásból 10 ajánlja ezt a fajta boxert. Mi a helyzet, Tifócos? Mi az a bőszer? Megpróbáltuk vele, de szerintem most úgy fog, hogy bedobom és várok, hogy azért ha. De itt most tényleg hideg van, mert innen nem készültem úgy fel, ilyen hosszú műsorra, de elendítsük térre. Így. Azért a Fishing and Hunting csatorna nézői megköszönnék, ha még egy ilyen 2 percig. Persze, hát várunk egy picit, letesszük, és meglátjuk, mi lesz. Ez a rikó. Mi az ábra Tifócos? Schumacher. Bőzt a kanyar. Aha, nézzük meg. Hát nem pedig. Tervezzük, hogyha Itt látható ez a bizonyos villantó. Aha, nézett a gép meg rám nyugta. Nézette. Itt, ott egy botó. Fejnő, kapás van. megvárom egy picit még. Tedzi. Már viszi. Akasztok neki. Hatalmas volt. Kérci. Leakadt! És elment. Hát kedves nézőim, itt nem volt szerencsém, mert ez nagyot ütött. Szerintem egy olyan 4-4,5 kg körül lehetett. Ez nagyon nagy volt. Hadd lássuk, hogy morézta meg azt a felfelelést. Teljesen összemócsingolta. Szét is Tessék. szíjtotta. Összemócsingolta teljesen. Meg is harapta. Azt Leharapta hitte a hús. fejét. Ez az újfajta hús. Rizoli, a laván fog most röhögni. Most meg ne lapodott. Nos hát akkor ennyi lesz a bemutató. Ennyi, mert a következő műsorban Aha, kimegyünk ide a térségbe, vadászunk is, ugyebár, A Tisza háton. Tiszaháton, Átszercsém, Szabolcs megyében. Hát ha lövünk egy-két bivajt, meg mi ilyet. megyünk, Nos hát akkor köszönjük szépen kedves József úr, hogy bemutatta itt az új technikákat. Köszönjük a segédjének is, Ferenc úrnak. Nos hát akkor köszönjenek el. Viszontlátásra. Bye, mi az ábra Tifócos? Köszönjük szépen. Üdvözli önöket a Fishing and Még Hunting. egyszer boldog új évet mindenkinek. Viszlát. Állida verci d'amore.